Sziasztok, itt vagyunk az Aliens sorozat következő részébe, és amit látjátok, átköltöztettem onnan, mert nem tetszett az a ház leföl csúszkát. Nem tudtam igazán játszani vele, ezért átköltöztettem őket az Alienes a fiúnak a házába, ugye Agent 103-nak a házába. És most azt gondoltam, hogy akkor megpróbálom a életcéljukat teljesíteni. Ó, egy kicsit ő most fáradt, és pont kávét főz. Nem igaz, hogy megtalálta a egyik kávéfőzőt. Aha. Nagyon jó. Akkor ezt a kávéfőzőt én most innen eltakarítom. Úgy, ahogy kell. Ja, igen. Közben, ugye, mivel mivel Harvest Fest van, ezért csináltam ide egy pici kis kandallót, ami kicsit illik a házhoz, illetve tettem be egy ilyent. Akár föl is kapcsolhatnánk, vagy ez most. Ez most világít? Nem akartam igazából olyat csinálni, hogy is mondjam, tehát amit díszítgetni kell, mert arra nincs idő, illetve rövidre állítottam a, mert még megvárom azért, rövidre állítottam a életüket, mert ugye egy hétbe kell bele sűrítenem az tartalmat. Aztán majd meglátjuk, hogyha nagyon sokan nézik, akkor lehet, hogy később ezt még folytatom, vagy nem tudom, vagy a gyerekükkel folytatom, majd meglátom. Tegyük el innen, mielőtt valaki meg akarja inni. És akkor azt gondoltam, hogy ő neki szerintem ismer embereket. Ja, hogy nem nagyon ismer. Aha. Akkor gondoltam, hogy ő ugye most kismama. Jó, egy adagot csinált. Mert most a férjével elvinni randizni, az nem egy nagy kunszt, ugye? De elmenni mással randizni, terhesen is úgy férnél van, az kunszt. Jó, hát nem szép dolog, de tegyük izgalmasabbá. Most mennyi az idő? 11 óra 30, ugye ha hajnal van, vagy nappal van. És esik az eső, és akkor azt gondoltam, hogy elmehetnénk ide, ebbe, hát, ne vele menjen, hanem ismerkedjen meg valakivel, és akkor randizni fog, mert hogy ő egy ilyen, amúgy lelkitársát akar, ja, a lelkitársát akarja megtalálni, akkor várjatok. Akkor csak agenttel kéne elmenni. De vele el lehet menni randizni? Mindig a számítógép, mindig. Neked kell menni randizni. Mondom, pisilnie kell, az jön, hogy terhessel elmenni randizni. Igen. Aha. Jaj, de cukik. Most már lehetünk randizni. Na, tettem le, tehát most már tettem le éttermet, úgyhogy meg is nézzük ezt az éttermet. Ja nem, ide akartam jönni a bárba bowlingozni, de menjünk az étterembe. Azért az étterembe, mert hát majd bowlingozhatunk. A következő a bowlingos lesz, mindegy. Na, kíváncsi leszek, hogy fog sikerülni a kajálás. A alap éttermet tettem le, amit eredetileg is egy a Sims-be van. Gyertek ide. Nekinek jó. Ja, hogy most téged hívtak, mindegy, aztán mennyi a WC-re. Tehát nem tudom, ez a WC. Rendeljen az asztalnak. Na. Oké, legyen egy fehérboros koktél mind a kettőjüknek, és legyen ez mi? Benedek tojás? Ilyen legyen mondjuk Pigeonnek, és akkor palacsinta bundás kenyér reggel rántotta. A burger, hát nem vegetáriánus, úgyhogy legyen egy palacsinta pedig neki Elzának.
Jó, és akkor közben társalogatok, mert ti aztán nem társalogtok egymással túl sokat. Kérdezz a karrierjét, legyenek mély beszélgetései, hát majd lesz mindjárt olyan mély beszélgetések lesznek, tessék. Hogy csak na, mi este elkezdődik a rendelés, kétszer is. Hát örüljenek neki, hogy nem kritikusok vagyunk, mert ha kritikusok lennénk, ezt nagyon lehúznánk ezt a éttermet. Úgyhogy lehet, hogy be is választom neki a kritikust. És étterem kritikus fog lenni. És fognak jönni az étterembe. Ott kint meg milyen ruhába járkálnak ilyen téli ruhába. Na, kaptok ti is a pofátokra? És mindjárt vége van a randinak, látjátok? És valahogy nem jön össze, tehát igazából nem is érdemes nagyon elvinni. Jó, hát ő most ételkritikus fog lenni. Majd írnia kell. De azt majd otthon a számítógépen. Azt gondoltam, hogy nem csak neki karrier, de mégis csinálok, aztán majd meglátjuk. Na, valamit. Hát írnia kéne, hát jó, de most nem tudunk írni. Nincs neked véletlen? Nincs. Neked van. Na, adjál csak az asszonynak most. Ez mi ez a pohár? Adjuk már rá. Valószínűleg vizet ivott. Nem akarom, hogy itt kifeküdjön. És hozták az ebédek. Nem tudom, ebéd végül is. Hát inkább már vacsora, mint ebéd. Na látjátok, itt egyből megkaptuk. Úgyhogy mondom én nektek, hogy azzal van baj. Sajnos mindjárt vége lesz a randinak. Hát ugye nagy randink nem lett, de akár itt is csinálhatnánk még egy randit. Hogy meglegyen a két randi. Na, most sikerült, és akkor kezdjétek el enni. És nem tudom, ilyenkor az étkezésről lehet még társalogni? Igen. Ja, de háromszor kell, és ott már nem fog beleférni. Na, úgy legalább a kapcsolatok nagyon jó. Mennyi idő van még? Egy perc. Tüzes ebéd találka. Tumcsizni Alice Simmel, a kedvencemmel, és elkölteni vele egy ebédet, mindig nagy boldogság. De jó. Tök rendes. Lehet nem is csaljuk meg. Na, pont nem jókor csináltam a fotót. Na, de most el. Hova stisztol szétszére fogadjunk? Mennyi részére? Ez meg a palacsintát. Jó, és akkor szerintem még egy randit. Ha visszajön. Ez meg a Benedek tojás, hogyha viccén voltál. És utána még egy randit, szerintem ez számított, nem? Hogy a... Nem számít? Ja, váltok, akkor ezt így. Aha. Elszámított. Jó, és akkor... ugyanitt randizunk. És akkor remélhetőleg most tudunk beszélgetni is. Ja, nem is itt nem barátságosnál van a randi. Hívja meg éjszakára. Randi. Remélem felajánlja ezt a telket is. Ja, hogy lehet, hogy nem lehet. De lehet itt. Mert itt vagyunk. Oké. Most beszélgessünk. Jaj, de miért jönnek ide?
random. Ja, összeszedik a mosatlan, de az igen, alám a kezébe. Mivel beszélgessünk érdeklődési köré. Aztán majd persze megpróbálom teljesíteni a... az ő. De elég jól összegyűltek itt, de lehetne úgy másokkal is beszélgetni, meg lehet találkozni a se ártana. De most kicsit megpróbálom az ő randiukat jobbá tenni. Ott jön a főzésről. Tök mindegy, miről beszélgetnek ezért egyébként. Na, személyiség analizálása legyen már egy ilyen kis upós része is, mert érezzed. Ja, hogy előléptették a szívemet úgy, hogy nem ment el dolgozni. Tök jó. Aha. Tehát még nagyon a... Csak kettes szinten vagyunk. Na, és nem jöttél rá, hogy az asszony esetleg egy alien? Vagy te nem jöttél rá, hogy ő egy alien? Na, remélem, hogy ez már elég lesz. Hát elméletileg föl kell, hogy vigye elég rendesen. Ó, látom, itt rendelnek továbbra is. Amúgy megdicsérhetném majd a pincért utána. Dicsérje meg a séfet. De szerintem nagyon jól teljesített. Elég gyorsan kihozták ahhoz képest, hogy milyen lassan vették fel a rendelést. Egész gyorsan ki is hozták. Nyilván majd a randiból itt majd fogok vágni. Ti már a vágott részét fogjátok látni, mert azért nyilván nem egy izgalmas rész. És akkor majd egy kicsit rövidebbre fogom venni, hogy ne legyen nektek ennyire hosszú, mert azért ez nem volt egy ilyen fél óra, mire itt eltöltötték, úgyhogy nyilván arra meg nem fogom az egész részt rááldozni. Na, biztos jól esett neki. Oké, okay. Jó, akkor szerintem fizessünk, és fejezze be az étkezést, és fizessünk. Nekünk csak a darab számít. Felnőtté vált, és ez nem számít, hogy összeházasodni a legjobb barátoddal. Várjál csak, akkor meg tudjátok miért, de hát a legjobb barátja, nem? Várjunk csak. Legyenek legjobb barátok. Na, azért már most lennie kell. Oké, teljesült. Jó. Nagyon jó. Jó, és akkor élj el ezüst értékelés két randin a házastársaddal. Ez utol? Nem, még van lesz egy. Hát ez most az ilyen randiról. Szóval, mert akarom egy kicsit teljesíteni, mielőtt a gyerek meg nem jön. Akkor most elviszem a bowlingos részhez. Akkor azt is megnézzük. Na, a fő cél, hogy a társalogni kell, meg le kell ülni, de ha jól tudom, valakinek nagyon-nagyon kell vécére mennie. Ó, és ő is nagyon fáradt, meg fürödnie is kell. Hogy neki veszek, megitatom vele, szokás szerint, úgyhogy ezeket majd, ha megdattam ezeket, akkor majd visszajövök. És nyilván arra megyek rá, hogy minél jobb legyen a randi. Ezüst értékelést kell elérjük, úgyhogy igazából meg flörtölni is kéne a randi, úgyhogy egy flörtöt is be. Háromszor kell flörtölni. Oké, okay, akkor romantikus, dobjon csókot. Ott. Érzik én szeretetét. És... Nem tudom, hogy mennyire számít, hogy ezek itt vannak, de itt ott látom. Mi beszélgetéseket is kell. Igazából nekem csak az ezüst értékelést kell elérni, a több már nem. Eddig hol tartunk? Nem. És ezt honnan tudom, hogy ez most, mert ez aranynak tűnik, vagy ilyen, ja, ez bronznak még. Ah, most az ezüst, oké, okay, akkor ez kész.
Igen, ez megvan. Oké, akkor gyere még egy randira, és akkor. Hát bowlingozni nem bowlingoztunk, de azt is igaz, lehetne akár, de most itt egész jól el vannak szerintem. Ja, kitettem ezt a rossz romlott grillezett gyümölcsöt, és ezt eszegetik. Hát nagyon jó. Jól csinálják. Szegény színem elég rendesen. Nem baj, még gyorsan, mert el kell mennie dolgoznia. Már csak kettő van. Még egy sztorit kellene mondani, de már nem tudom, hogy ez a sztorinak számít, de ha nem, akkor mondjon egy humoros történetet. És az már jó lesz, és akkor meg lesz az ezüst értékelés. Utána mehet a címem. Így, ahogy van, koszosan dolgozni. Na, na. Egy flörtölő hangulatban is kéne, hogy legyen. Megvan. Oké. Ennyi. El is értük, és akkor már csak azt kell, hogy légy romantikus 50 alkalommal, és érj el a 3 randin 3 arany értékelést. Tehát azt most nyilván nem most fogjuk, és neki mennie kell most dolgozni. Úgyhogy ezeket hagyd abba, és mennyit dolgozni. Te pedig nagyon-nagyon meg kéne fürödjél, és gondolom, hogy játsz, ha már itt van, akkor játszik vele. Aha. Hát tehettünk volna ide egy tusolót, de mindjárt teszek be egy tusolót. Hát ide raktam, maximum majd. Gyere, tusoljál le. A szegény nagyon kényelmetlenül fogja érezni magát, utána elküldöm vécére, és utána gondolom, hogy játszok még vele egy részt. Ó, ez a egyik házam. Na, ott most nincs, szerintem senki nem lakik ott. Ó, közben lett egy ötlet a tusolás közben, nagyon jó. Tökéletes szórakozás kell, hogy legyen, akkor viszont gyere ide a pályára, és kivel játszunk? Legyen három mezős játék, jó. Vele, és legyenek a csajok, mert hát ha mi jobbat kurítunk. Na nézzük. Hát igen, jártasságot. És elsőre. És nincs is semmilyen jártassága, és elsőre sikerült. Na, akkor ezt lehet überelni. De szerintem ezzel meg is nyerte. A játékot, bár sajnos nem látom, hogy mit írt ki. De biztos, hogy miért nem látom ezt így. Na, talán most így. De hogy elméletileg itt nem kéne kijeleznie valamit? Most még egyet burítasz? Aha, na nézzük most mit ír ki. Aha. Hát nem tudom, elég halovánnyal. Látom. Aha, ez az, hogy engedélyezze az éjjeli tekézést. Na, oké, dob. Egy bohóc, nem tudom, miért olyan, miért nem virágos. Ez nagyon jó, nagyon tetszik. Tök jó. Akkor tudod mit? Na most már éhes vagy. A szórakozáshoz fölment. Meg a hangom is elmegy. Nézzünk. Nézzünk valami kaját itt. Rendelj egy ételt. Vagy már rendelsz? Lehet, hogy már rendeli. Ah, a chipset. Hát végül is ingyen van. És akkor csatlakozunk, és akkor ezt a részt innen fogom folytatni, úgyhogy köszönöm szépen ezt a részt megnéztétek, és találkozunk a következő résznél. Sziasztok!